Íme üdvözöllek újra, kedves barátaim, az Erdély története című sorozatom újabb részével. Ma a művészetről, az irodalomról és a sajtóról beszélek, arról beszélünk az erdélyi történelemben. A forradalom utáni időkben. A fejlődés következtében az időszakos sajtótermékei, a napi, heti, havilapok vagy más időszakos, esetleg alkalmi kiadványok Erdélyben is a tömegkultúra részévé váltak. Az információ és a műveltség hordozóivá. A korábbi szűk nemesi értelmiségi, esetleg polgári írástudó és olvasó csoporthoz képest kialakul egy szélesebb városi polgári olvasói réteg. Sőt, a falusi lakosság egy része is a nyomdai termékek fogyasztójává válik. A különféle műveltségű rétegeket megcélzó kiadványok sokasága jelenik meg a liberális sajtótörvény és az olvasói igény következtében. Mint például a politikai lapok, irodalmi, művészeti és szakmai folyóiratok. Ezek mellett emlékkönyvek, évkönyvek és kalendáriumok Erdély mindhárom népének a nyelvén. A polgárosultabb és vagyonosabb szász közösségekben már évszázados hagyománya van a sajtónak. Majd a svábok körében is létrejön ez a hagyomány. Tehát a németek a szász közösségekben már hírlapok és folyóiratok is már régebbről jelennek meg. A románok növekvő számú politikai lapot indítanak. A Gazeta de Transilvania, magyarul az erdélyi hírlap, vagy a românul, a román, továbbá az Adevărul, ami magyarul az igazság. De voltak művelődési folyóirataik is, mint például a Foaie pentru mine, inimă și literatură, ami magyarra lefordítva valami ilyesmit jelent, hogy az értelem, a szív és az irodalom lapja. Továbbá volt még a Familia, ami azt teszi, hogy a család. Vagy a Luceafărul. Ez ugyebár egy versének a címe Eminescu-nak, de a Luceafărul lap az annyit tesz magyarul, hogy est-hajnal csillag. És más, több ilyen lap létezett még. Olyan jelentős klasszikus román költők és írók, újságírók születtek Erdélyben, és kezdték el itt irodalmi pályájukat, amit később Romániában folytattak, mint például Octavian Golga és George Kosbuk is. Ők költők voltak. Továbbá Ioan Slavics és Liviu Rebreanu prózaírók. A magyar irodalom már 1848 előtt Pest központú volt, ahol sok erdélyi származású irodalmár tevékenykedett. Ezek közül egy pár: Arany János, Kemény Zsigmond, Gyulai Pál. Ennek ellenére Erdélynek jelentős irodalmi hagyományai voltak, és még a Pesten nyomtatott könyvek jelentős hányada is erdélyi olvasókhoz került. Erdélynek az irodalmi kulturális fővárosa abban az időben Kolozsvár volt. Itt jelent meg a legjelentősebb politikai napilap, Ellenzék címmel, 1880-tól. De nem volt valamire való városka, amelynek ne lett volna legalább egy heti lapja. Sőt, sokszor még több is. Szintén Kolozsváron jött létre 1888-ban
az Erdélyi Irodalmi Társaság, amely nem csak írókat és költőket tömörített, hanem saját lapot is adott ki. Erdélyi Lapok címen. Az Erdélyi Lapok szerkesztői munkatársai közé olyan ismert nevek is tartoztak, mint Kővári László, Brassai Sámuel, a jól ismert Benedek Elek, Bánffy Miklós, és többen máson, sokan mások. Marosvásárhelyen Tolnai Lajos szervezte meg a Kemény Zsigmond társaságot. Az említett városok mellett az irodalmi életben jelentős szerepet töltött be Nagyvárad is, amelynek jómódú polgársága támogatta a színházat, irodalmat, sajtót, úgy is nevezték a korban, hogy a várost, hogy a Körösparti Párizs. Például Ady Endre is újságíróskodott itt. A Szabadság című lapnál és a Nagyváradi Naplónál. Ezt Ady megelőzően Debrecenben volt újságírós, az első verse pedig még a Zilahi diák korában jelent meg a helyi Szilágy című lapban. Ez a korszak a népköltészet és a népdal felfedezésének korszaka is. És mivel Erdély elmaradottabb és zártabb tájegység, mint Magyarország központi része, ezért itt a népi alkotások sokkal hosszabb ideig megőrződtek. Kriza János, aki unitárius püspök volt, az erdélyi népköltészeti gyűjtésének első kiadását Vadrozsák címmel adta ki. Benedek Elek foglalkozott népmesék és népmondák gyűjtésével és kiadásával is. A népdalok két legjobb ismerője és gyűjtője a jól ismert Bartók Béla és Kodály Zoltán is rendszeresen gyűjtöttek Erdélyben. Különösen a Székelyföldön, de Kalotaszeg és a mezőség is volt alkalmas hely a népi hagyományok és a népköltészeti gyűjtések számára. Ez a korszak a gazdasági fellendülés és gazdasági fellendüléssel megteremtette a feltételeket a művészetek virágzásához is. Az építészet volt a vezető ágazat. A századforduló körül a legtöbb városban nagymértékű építkezések folytak. Számos középület. Városháza, megyeháza, iskola, kórház, vigadó és színház épület készült. Marosvásárhelyen ekkor készül a város jelképének számító városháza és a kultúrpalota. Kolozsváron az egyetem épülettömbjei mellett klinikák, kórházak, iskolák, az új színház, Kós Károly jellegzetes népi elemek felhasználásával tervezte épületeit Sepsiszentgyörgyre, Kolozsvárra, Marosvásárhelyre. Az erdélyi gimnáziumok régebbi épületei mellé vagy helyett ekkor emeltek a legtöbb városban ma is álló impozáns épületeket. Még számos bírósági épületet és vasútállomás is épült, amelyek többsége azóta is ugyanazt a funkciót tölti be, mint jó pár 100 évvel ezelőtt. Ezek együttesen kiegészítették az erdélyi városok korábbi középkori városképét. A képzőművészetek egyrészt szerepet játszottak az épületek díszítésében. Domborművek, szobrok, faragványok, mozaikok, freskók, üvegdíszek változatos formájában. A kor divatos stílusának, a szecessziónak vagy más irányzatoknak a jegyében. A különféle évfordulók, mint például a millennium, a honfoglalás 1000. évfordulója, tehát ezek kapcsán az erdélyi városok főtereit monumentális szobrokkal díszítették. Aradon a vértanúknak emeltek méltó emlékművet, Köztéri Petőfi és Kossuth, meg Széchenyi szobrot állítottak. Fardusz János nem volt ugyan erdélyi, de legismertebb és ami még fontosabb, máig fennmaradt szobrai a kolozsvári Mátyás király lovas,
szobra és a király hű embereiből álló szoborcsoport együttese. Valamint Zillahon a Veselényi Miklósról, a Jobbágy felszabadítóról készült alkotások 1902-ben készültek. A Mátyás szobor azóta nem csak Kolozsvár, hanem egész Erdély legismertebb emlékműve, jelképe. A kor nagy magyar festői közül többen is erdélyi származásúak voltak, mint Barabás Miklós vagy Székely Bertalan. Világhírű volt a nagybányai művésztelep és festőiskola, amelyet 1896-ban Hollósy Simon alapított, ahol a következő időkben számos jelentős művész alkotott. A fotoművészet is ebben a korban lépett ki a kezdetleges állapotából, és vált egyrészt művészeti ágá. Másrészt a dokumentum fotók révén fontos forrásává a korszak kíváncsi kutatóinak. Az erdélyi származású szatmári Pap Károly Bukarestben vált neves udvari festővé és fényképészé. Egyébként ő volt az első háborús fotóriporter, aki az 1877-es, 1878-as orosz-román-török háborúról tudósított. Veres Ferenc számos fényképet készített a kor épülő vasútjairól, hídjairól és gyártelepeiről, és emellett úttörő szerepet játszott a színes fénykép készítésében is. Orbán Balázs nem csak azzal tette magát nevezettessé, hogy elkészítette Székelyföld a mai napig páratlan monográfiáját, hanem számtalan fényképben is megörökítette a leírt helyszíneket. Erdélyben évszázados hagyománya volt a színjátszásnak, és a korábbról létező színházak, például Kolozsváron, Nagyváradon, Temesváron, Aradon vagy Nagyszebenben és Szatmárnémetiben ebben a korszakban kaptak modern, impozáns színházépületeket. A színházakban sok neves magyar színész kezdte a pályáját, akiket később megismert a főváros közössége is. Ilyenek voltak Szacsvai Imre, Por Lili, Komáromi Gizi és sokan mások. Vándor színtársulatok is járták az országot, főleg népszínműveket, operetteket, történelmi drámákat mutattak be a kisvárosok, sőt, nagyobb falvak lakóiságának. Ekkor született a film, és alig néhány évvel később már Erdélyben, Brassóban 1901-ben megnyílt az első mozi, más néven filmszínház. Később több erdélyi városban is hódított a film. Korszerű filmszínházak, mozitermek épültek, sőt már az első világháború előtt készült Erdélyben helyi film is. Mégpedig Janovics Jenő kolozsvári színházigazgató és rendező irányításával. Az erdélyi magyar művészet és művelődés számára jelentős szívó hatást jelentett Budapest vonzása, mert számos alkotó ott próbált bizonyítani a nemzet politikai, gazdasági és művelődési központjában. Volt, aki ezzel elérte a remélt sikert, s az egész nemzet megismerte alkotását. Mások viszont szűkebb hazájukban, Erdélyben maradtak egy sajátos színfoltját képviselve a nemzet művészetének. Hasonlóan a román művészek közül is sokan átkeltek a Kárpátokon Romániába, és ott folytatták művészi pályájukat. Mások esetleg Pestre vagy Bécsbe mentek, ott próbálva szerencsét. A mai rész röviden összefoglalva azt tartalmazza, hogy az erdélyi művészet és irodalom alkotásai részét képezik az egyetemes és az európai műveltségnek. De ugyanakkor annak függvényében, hogy az alkotó szász, vagy román, vagy magyar szerves részét képezik az illető nemzet kultúrájának is, mint ahogy ez a sokszínűség jellemezte az osztrák-magyar monarchia egészét, és a dualizmus
Magyarországát. A fejlődő gazdaság és liberális politikai légkör nyilván kedvezett a művészetnek is. Most egy idézet Ady Endre Itthon vagyok című munkájából. Itthon vagyok. Az új palotát régi, tisztes kövek helyére rakták. Most a sötétségben nem látom, de láttam már napos fényben is. A Wessenlényi Kollégium új palotája ez, s a sötétségen át szembenézek vele. Hol vannak a régi falak? Azokhoz a falakhoz jusson van. Azok a falak az én lelkem egyik része. A nagyobbik része. Hiába is akarnék szabadulni. Az én lelkemet itt formálták egy cifrafalak helyén. Aki vagyok, az 4 zilahi esztendő által vagyok. És más nem lehetek. E 4 esztendőnek minden perce determináló perc volt. Minden perce végzetesen szabogatta ki utamat. Itthon vagyok. Sehol másutt, csak itt. Öntalajunkból kiszakítani magunkat nem lehet. Itt állok a sarkon a ködös novemberi estében, s szellemeket idézek. Ha Kincs Gyula nem közli le első versem a Szilágyban, de mindennek úgy kellett jönnie, ahogy jött. Tehát írta Ady Endre a Szilágyban 1903. november 26-án. Ady az utókor számára inkább költőként ismert, bár nagyszerű újságíró is volt. Ezt a cikkét annak az alkalmából írta, hogy 1903 őszén átadták Zilahon Ady egykori iskolájának, a református Wesselényi Kollégiumnak az ma is álló új szecessziós épületét. Kincs Gyula Ady egykori tanára volt, aki az általa szerkesztett Szilágy című lapban közölte Ady első versét. Most megköszönöm a figyelmeteket, ennek a résznek is a követését. A következő rész, amivel folytatódik az erdélyi történet, Erdély története, az a politikai életről fog szólni, jobban mondva a nemzetiségek politikai életéről. Köszönöm a figyelmeteket, és szeretettel elvárlak a következő rész megtekintésére is. Sziasztok!